Tisztelten jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Kezi csókolom! Csókolom! Mit keresi? Csókolom! Kívánatos szemeittel! Hova szabadálunk? Vagy hova? Gabi, hova álljunk? Ne legyünk körülnézni. Jó vagy? Akkor még van egy kis időnk. Uram, ne is menjünk! Igazgató úr, elnézést! Itt jók vagyunk. Itt jók vagyunk? Jó. Hogy a nappal szemben. Igen. Ott meg a tüntető. Menjünk oda, hogyha jön valaki, akkor ne. De oda nem a... nem tudom. Itt jó helyen vagyunk? Szépen köszönjük, hogy eljöttek, mindenkit megvárnánk. Miniszterelnök jelölt úr sajtótájékoztatóján köszönjük. Melyik tévétől vannak kint? Melyik tévétől vannak kint? Nekünk a Hír TV az igazi. Az a komoly tévé. Hát, RTL-t ma meg se nézem. Még a híreket se. Vizsgálat meg volt? Mert egy halálvizsgálat nem ártott volna. Még van egy-két 5 darabig. Ön, bocsánat, melyik tévé? Hol lépsz be te? Szerencsét. Nem vagy elég azzal, miért nem értál nyugdíjba? Nem vagy elég azzal. El akarom takarítani ezt a kormányt, amit... Szerencsétlen. Hányadik partba vagy ma te? Szóval mindenhonnét kirúgnak téged, nem veszed észre magad, te? Szerencsétlenség. Csöppeszed lenne, félesű lennél. Ez a szarházi, ez akar takarítani. Ez a mocsok. Havi 2 millió forintos jövedelmával menjen a... Nehéz ügy lesz takarítani. Ezeket, majd el lesznek ezek takarítva hamarosan. Ezeket kéne Átakarítod embereket. Milyen jogon? Hát milyen jogon mondja, hogy vissza vele kiabál? Átakarítod. Kit takarítja? Ki ő? Hát ki ő, aki átakarít? Ki a göndör? Átakarítom őket. Milyen jogon? Az választást kell nyerni, kérem szépen. A Marton úr ezt mondta, ugye ezt mondta Marton úr, kérem szépen, és állj takarítva innen. Miről beszélünk? Ahhoz pedig, hogy választást nyernének, még nem így kell hozzáállni a dolgokhoz, és nem fognak választást nyerni, majd teszünk róla. Neked beszéltünk a Kulcsár Attiláról, mert azért azon is elég jó kapcsolata volt a Kulcsár Attilával. Igen. Hogy mi azért sokkal több mindent tudunk, mint ő sejteni. Uram, honnan van, melyik újságtól? Honnét? ATV-től. Biztos gondoltam. Persze. Megmondhatja nekik, hogy hogyan fogok. Világos. Legyen meg minden. Persze. 2006-ban. Ne. Ezt nem kell csinálni. Nem szabad, ezt nem szabad. Azért, mert ő neki ez a munkahely. Persze, nem szabad, ezt nem Mi nem kell. tiltunk ki egy tévét. Persze, nem szabad. Mindenkinek nyilatkozott. Jó, hát most nem üzenet. Neki ez a munkahelye, Kész. és ő nem csinált semmi rosszat. Hagyd vegye, kész, ennyi. Nem kell ebből. Jó, köszönöm. Hát ezért Bocsásson meg, fizetik, kész. Bocsásson meg. Igaza van. Na hát ez Csak mindjárt. kérdezni akartam. A kormánya írta. De ahogy is az mi kormányunk írta, magája írta. Hát, szégyen teljes.